Szalih is, Remélés és Csukics is a játékvezetőtől. Az egyik oldalon a Fradi tábor, a másik oldalon a Vasas tábor. És Nagy Gergely, aki egy picit benne volt ugye abban a bizonyos szabadrugás gólban, a két kapus most egyébként barátkozik. Hős lehet Dibusznak is, volt egy-két bizonytalan megmozdulása, de néhány fantasztikus védése. Ők ketten tudják, hogy valamelyikük valószínűleg hős lesz, és annyi erővel gyakorlatilag majdnem a másik is hős lehetne. 4 évvel, 3,5-lel idősebb Dibusz, ugye ő 90 novemberi, Nagy Gergely 94 májusi. És a ferencvárosi szurkolók előtti kapura hajtják majd végre a büntetőket. A szabályok értelmében akik lőhetnek, azok ott vannak benn, és az első 11 gól a Vasas játékosa, Remélé Mohamed lesz. A 77. Magyar Kupa döntő tehát büntetőkkel dől el. Hatodszor a kupa történetében 11-esek döntenek. Remili kezdi. Berúgta. Dibusznak nem volt esélye, a kapufának igen. De onnan bepattant a labda. Nagy gól volt. Itt, ha Dibusz érezte volna az irányt, se tudott volna semmit se csinálni. Varga rólott egy szabadrugás gólt. Ugye az 33 méterről, most 11-ről kellene. A távolság harmadannyi. A lövés ugyanúgy a hálóban. 1-1. Varga ennél többet nem csinálhat. Nem csinálhatott. Több a rutinosabb játékos talán a Ferencvárosban, de mondjuk egy okot, hogy miért Berend Zsombor hagyná ki. Azon kívül, hogy miért ne. Ő is kiváló rúgótechnikájú játékos. Úgy érzem, ő nem nagyon fáradt el a végére. Feje is tiszta, izmai is engedelmeskednek. Hát a feje volt a legtisztább. Az idény elején a Ferencváros elvesztett egy nagyon fájó büntetőpárbajt az albán Partizáni ellen, ugyanebben a stadionban, Bajnokok Ligája selejtezőn. Jön a Leandro, aki lehet, hogy megfogadta, hogy nem fog rúgni, de rúg. És belövi. Itt volt némi sansza azért a kapusnak, Nagy Gergelynek, de nincs hiba. 2-2. Közelít Kire Ristevski. Ismét lépéselőnybe kerülhet a Vasas. És kivédi Dibusz. Kicsit könnyelműen rúgta Ristevski. Dibusz hárítani tud. Persze elmozdul a kapus, de azért van úgy, hogy a lába ott marad. Ha nem is a földön, hanem a levegőben. Hozzáteszem, egyelőre nagyrészt szabályosan történnek a dolgok, mert a kapusok a vonalon maradnak. Nyilván Solymasi figyelje őket, ha valaki 2-3 métert előre szögdel, meg kell ismételtetnie. Igen, a rugást. Radón a sor. Radó belövi.
2 a Ferencváros javára. Jön Vida Máté. Ugye, ha picit előbb elmozdul a kapus, nagyobb az esélye, hogyha eltalálja az irányt, akkor eléri a labdát. A hátrány meg az, hogy a rugó, ha ezt látja, még oldalt válthat. Vida. 4. sorozat. Gól. 3-3. De ez így kevés. Ez így még kevés a Vasasnak. Dibusz kivár, de Vida nagyon szépen bepasszolt a bal alsóba. Jön egy csereember. Janek Sternberg. Vonal mögött Nagy Gergely. Sternberg. Gól! 4-3. Nagyon-nagyon közel a kupagyőzelem. Jön Gál Bálint. Nézzük Sternbergét lassítva. Éles lapos lövés a sarokba. Hajnal Gera, Balogh Tamás, az egykori kiváló kapus, aki rengeteg büntetőt kivédett. Ő örült. A Gál kihagyja, a kupagyőztes a Ferencváros. Gál viszont belövi. Lehet, hogy mint 1986-ban egyetlen egy kihagyott büntető dönt. Csukics, aki nyert 2 kupát csereként beállva, de sem a Videóton, sem az Újpest ellen olyan sokat nem tudott, nem kellett hozzátennie 2015-ben és 16-ban a meccshez. Most 2017-ben ő döntheti el a kupa sorsát. És begurítja! Csukics belövi, zsinórban harmadszor a magyar kupa győztese, a Ferencváros. Egyetlen büntetőt sem rontottak a zöldfehérek. 9-10 hónap alatt megtanultak büntetőt lőni. Még úgy is, hogy az elvileg 2 legjobb rugójuk, Gera és Hajnal nem rugott, mert nem voltak a pályán. Nagy elmegy balra, Csukics pedig begurítja a jobb sarokba. ...37 évesen Csukics élete nagy pillanata. És ami a 40-es évek elején és a 90-es elején sikerült, az összejött most is. Zsinórban a 3. kupagyőzelmét szerezte a Ferencváros. Nem állt távol attól, hogy megnyerje a kupát, de nyilvánvaló volt, hogy csak egy győztes lesz, egy győztes lehet, és ott van Mladen Csukics. És nem napkrémet kennek a hasára, hanem csak úgy veregetik. Leandro és Varga, szokásos Varga örömmel, Tomás Doll. Ebben a szezonban a bajnokságban a Vasas